A nyári szünet után ismét itt vagyunk a Sláger TV híradóval, a Magyar Sláger TV hírműsorával. Szép napot mindenkinek, én Szili vagyok. A Sláger híradóban továbbra is beszámolunk a zenei világ legfrissebb történéseiről, belesünk a kulisszák mögé, nálunk a zenészek alapvetően elmondhatják véleményüket, és ha kell, tisztázzuk a hamis híreket. A mai műsorunkban itt lesz velünk vadonatúj klipjével az Irigy Hónajmiri, a Lokomotív GT jelenéről és jövőjéről beszél Karácsony János, a Piramis tagjai pedig a 40 éves jubileumi nagykoncert kulisszatitkaiba avatnak be minket. Első vendégünk pedig Marót Viki, a hazai rock and roll szintér egyik patinás zenekara, a Nova Kultúrzenekar énekesnője, akit ezúttal a zenei terveiről és magánéletéről is faggattunk. A mai Sláger TV híradóhoz mindenkinek jó szórakozást kívánok! Egy rendhagyó kérdéssel kezdeném Marót Viki esetében. A kicsikédről mesélj nekem, légy szíves. Hát az én kicsikém most már nagyocska, mert 4,5 éves, 5 éves lesz. Óvodába jár, most viszem majd úszásra, mert nagyon szeretne úszni, mert ő most kitalálta, hogy régész is lesz, meg búvár is lesz. Úgyhogy most ott tartunk, hogy minden érdekli, és minden szeretne lenni. Még nem bírt ki egy 1,5 órás élő koncertet egyben, de például a Művészetek Palotájában volt tavaly a 10. születésnapja Marót Viki és a Nova Kultúrzenekarnak, és oda eljött az apukájával, meg a nagymamájával, és nagyon jól érezte magát, sőt, ami lement a televízióban ebből a koncertből, ott be is vágták egy pillanatra, amikor mondja, hogy anya! Mennyi nagy lokál és szép luxus bár! Ha majd egyszer eléd áll, csípőre tesz a kezét, és azt mondja, hogy anya, zenész leszek, mit fogsz neki mondani? Igazából boldog leszek, tehát én azt szeretném, hogy olyan pályát válasszon magának, amiben ő jól érzi magát, és ami neki örömet szerez. A sok színes képes lap a küszöbön falán. Készülünk egy nagy karácsonyi, meghitt hangulatú családias koncerttel. December 22-én lesz ez a koncert majd, úgyhogy most kezdődnek majd a próbák, és már remélem, hogy sokan eljönnek majd, és jól érzik magukat így karácsony előtt. A meghitt és a családi és a karácsony azért egész másra asszociáltatja az embert. Igazából nyilván vannak olyan rock and rollok, amik karácsonyi, vagy a karácsonyról szólnak, vagy karácsonyi hangulatúak, és ezek mind megjelennek majd a koncertünkön, de például a Flipper öcsi rajongóknak egy kis ajándékkal szolgálunk majd, mert itt ezen a koncerten megemlékezünk majd róla is. És nálad rendezvúzunk egyszer talán a buszfurusz partján. Marót Viki szólólemez megjelenik-e mostanában? Nem tervezek ilyesmit, de nem azért, mert itt ül Nova bácsi, hanem egyáltalán valahogy úgy érzem, hogy a rock and roll műfaja az valahogy, tehát én nem tudom elképzelni, hogy egyedül kiállok, és egy tűlszoknyában ott előadok a közönségnek. Szerintem ez úgy kerek, hogyha ott van körülöttem egy zenekar. Mi van akkor, amikor nincsen zenekar, és mi van, amikor a gyerek óvodában van? Hogy telnek a napjaid? Mit csinálsz, hogyha nem titok? Vigyél el minket magaddal egy picit. Hát nagyon, nagyon jó a kérdés. Igazából örülök, hogyha tudok pihenni egy kicsikét, és aludni addig, ameddig jól esik, de hát ez persze nagyon ritka. Igazából még most fogjuk befejezni a házunk építgetését, szépítgetését, úgyhogy most még így az ősz folyamán a teraszunkat próbáljuk rendbe hozni és szépítgetni. De például most kaptam egy levelet a főiskoláról, amit már 10 éve kezdtem el, és még mindig nem sikerült befejeznem, hogy most ebben az évben ezt most már muszáj lezárnom ezt a kérdést, úgyhogy valószínűleg a szabadidőmben most tanulni fogok. És ezzel telik majd az időm.
Marott Viki tud főzni paprikás krumplit? Tud. Tud. Minden mást is? Szoktam. Hát, hogyha nem is minden nap, de minden másnap azért muszáj, mert a kisfiam megjegyezte, hogy neki az a legfinomabb, amit én főzök, még hogyha én úgy gondolom, hogy nem is, és legszélesebben kiborítanám a kukába neki, akkor is ízlik szerencsére, úgyhogy muszáj főzni, igen. Mindjárt érkezik hozzánk az utóbbi napok egyik legnagyobb zenei durranásának elkövetője, az Irigy Hónajmirigy. Most azonban már is itt van Karácsony János, akit az LGT jövőjéről faggattunk, hiszen ez mindig érdekli a rajongókat. Illetve az is kiderül, hogy mi az az abrakazabra. A Sláger TV híradó vendége tehát nem más, mint Karácsony János az LGT-ből. Nem gondolom, hogy lenne Magyarországon olyan riporter, aki ne kérdezné meg, amikor Karácsony Jánossal találkozik, hogy mikor lesz a következő LGT koncert. Ez 4 emberen múlik. Jelen esetben ugye a 4 tag van. Mindannyian elfoglaltak vagyunk, és ahogy az elmúlt évtizedek mutatták, az LGT 3-4 évenként szokott játszani. Az egy megfelelő intervallum ahhoz, hogy felkészüljünk egy következő etapra, meg a közönség is ugyanaz. Gondoltad volna, amikor elindult, hogy ti lesztek a legnagyobb magyar zenekar, és addig is maradtok? Én nem tudom, hogy ez így van-e, vagy nem így van. Minden esetre elég régóta együtt vagyunk, és hála Istennek úgy is néz ki, hogy még együtt is maradunk. Most egy nagyon furcsa próbálkozás is van, ha mondhatom így. Itt most gondolok a debreceni zenekarra. Igen, az Abrakazabra nevű zenekar, akit szerintem sokan ismernek, mások kísérő zenekarra, úgy értem, hogy rajtunk kívül másokat is kísérnek, sokakat, sok híres előadót. Náluk ők előállítottak, vagy előállítottunk közösen egy zenevonat című kis estét, amiben természetesen LGT dalokat játszunk, énekelünk közösen velük, és még mások is, mert ugye mindig vannak kvázi vendégek, vagy mi vagyunk a vendégek, ki hogy akarja ezt. Tehát Somlósolti Karácsony, ez a LGT 3 tag játszik ezzel a zenekarral. Ismerik már az ígéret földje. Nem szeretünk sokat csücsülni a babérjainkon, és a köztes időpontban a két nagy LGT között azt gondoltuk, hogy nem olyan rossz dolog az, hogyha melegen tartjuk, és nem igazán nagy bulikon, tehát nagy koncerteken, de megfelelő olyan fórumokon, amiket mi is jónak tartunk. Lásd, akit érdekel, az megnézheti akár a pont a közelmúltat, vagy a közeljövőt, hiszen ugye most Magyar Dal Napja is lesz a héten. Tehát azt akarom ezzel mondani, hogy jó játszani LGT-t a mai napig is, és jó lesz, hogyha amikor megint együtt fogunk igazán, avval a nagy csapattal és csoporttal, akivel szoktunk. Lehet-e egy új LGT, legalábbis egy olyan hírű és egy olyan híres csapat, mint az LGT a mostaniakból? Ahhoz, hogy érdembe tudjak válaszolni, sokkal többet kéne foglalkozzam a szakmának, nevezzük így, a hétköznapjaival, mindennapjaival. Én bizonyos értelemben eltávolodtam tőle, de azért szemmel kísérem legalábbis, ami a médiákban van és folyik, vagy akár az én tanítványom, hiszen tanítok, azoknak a törekvéseit is. Azt gondolom, hogy a feltételek adottak minden korszakban, minden időben. Egyrészt embere válogatja, másrészt érája is válogatja azt, hogy mikor tud egy olyan csoport, aki eleve sikeresnek születik, vagy eleve az összeállítás olyan sikeresnek tűnik, ami biztosítéka egy hosszú távú sikernek, de azt gondolom, hogy a dolguk sokkal nehezebb lesz, mint amilyen nekünk volt akkor, hiszen a nevezzük show businessnek ezt az egész nagy dolgot, az
az összes negatívumával, meg mindenestől, szőröstől, bőröstől most már itt érezhető, begyűrűzött. Itt él, itt van, körülöttünk, körülvesz bennünket, a fiatalokat is, és minden nehézsége, ami ezzel együtt jár, én azt gondolom, hogy ha lesz is, akkor nagyon nehéz dolguk lesz, és göröngyös és kemény munka előtt állnak. Pár perc is érkezik hozzánk a Piramis zenekar, előtte azonban egy kis humor és vidámság ismét megrengette a hazai videó megosztókat, az irigy Hónaj Mirigy. A nyolckan ezúttal a Well Hello legénységét vette célkeresztbe. Nem véletlenül, hiszen a Rakpart és az Apuved meg az idei év legnagyobb slágerei közé tartoztak. A fiúk természetesen a sláger híradóból sem hiányozhatnak, úgyhogy következzék Fluor, Diaz, és természetesen mindez a Mirigyék szemüvegén keresztül. Budapest. Most pedig hallgassuk meg a Well Hello legújabb slágerét. Csak tudnám, hány közebb ír még el egy poptal. Lassan nehezen állok szóba önmagammal. Csak tudnám, ki tudnál, sőt félel egy csendában. Megjelent legújabb videoklipünk, egy Well Hello paródia. Hát a két leghíresebb számukból, tehát az Apuved meg nekem és a Rakpartból csináltunk egy egybegyúrt egyveleget. Elég jól sikerült, úgy tűnik. Álljunk össze, mint két kicsi legó, SP ég vele, ciao, Well Hello. Igazából a címe az véletlenül maradt, az így maradt, hogy Apuved meg a Rakpartot. Sosem a műfajokat parodizáljuk, tehát ha van egy igazán nagy sláger, akkor mi azt azonnal feldolgozzuk. Ugye hát a No Roxa is ilyen volt, és igazából itt a közelmúltból nem is tudok más nagy slágert, vagy igen, hirtelen feltűnt híresebb előadót, mint a Well Hello-t, és ezt a két slágert nagyon sokat halljuk mindenhol, falunapoktól elkezdve az összes nagy buliig. Ilyenkor, hogyha elárulod a kronológiát, ilyenkor mi van? Megmutatjátok az áldozatnak, hogyha lehet így kérdezni? Hát először értesítjük, hogy készül valami. Aki kéri, annak megmutatjuk a szöveget. Például a Tomiéknak megmutattuk. Tehát Flor Tomi mondta, hogy azért kíváncsi rende, mi a szöveg, de addigra már leforgattuk a videoklipet, persze ezt nem mondtam meg neki. Tehát teljesen mindegy, hogy mit mondana, a szöveg úgy marad. Hey, nem, volt már ilyen, a Majka is kért, hogy vegyünk, cseréljünk ki már egy-két sort, meg ilyenek azért előfordulnak. Szívük joguk, hogy ezt megkérjék. Mi nem örülünk és nem fogadjuk el, és nagyon haragszunk onnantól kezdve rájuk, de azért megtehetik. Meg ez nem szlek, az emberek megvesznek. Volt-e olyan, hogy valaki azt mondta, hogy ne, hát ezt, vagy megsértődött és nem beszélt veletek többet? Hát ilyenről nem tudunk, de egy csomó mindenkivel nem beszélünk, ugye megsértődött. Általában véve nem szokott probléma lenni, mert tényleg inkább előre szólunk. Tehát abban a pillanatban, hogy tudjuk, hogy szeretnénk valami paródiát készíteni, szólunk előre, és akkor még mindig szólhat, hogy nem szeretné, hogy egyáltalán készüljön. Tehát ilyen például azt mondhatom, hogy a Tankcsapda, akivel nagyon jóban vagyunk, már készítettünk több paródiát, és most a legutoljára szeretünk volna egy újabb számunkba, és mondták, hogy most ne csináljunk, hanem muszáj. Hát ez az IHMG, hát megmutatom neked, mi a tuti hapni. Igazából mindig az idő meg a slágerek adják. Tehát, hogyha feltűnik egy jó sláger, mi lesapunk rá, mint egy gyöngyük a takonyra, úgyhogy nem kell ettől tartani. Mi, amikor kijön egy igazán nagy sláger, akkor abból valószínűleg készítünk egy nagy paródiát. Úgyhogy hajrá zenészek, zenekarok, mindenki csináljon valami jó paródiát, mert különben ilyen halunk. Az életművemet szarozni akarnád, ha sok fikagép csak húzna le. Idén 25 éves az irigy Hónaj Mirigy, és ebből az alkalommal egy hatalmas giga bulival ülrendeztetjük be a közönséget majd december 18-án. Mi vagyunk a punani, a csapat igen masszív, pilva kertem eleget, a hangszínem is passzív. Ki a legdilibb a zenekarba, ki a legszórakoztatóbb? Ez szerintem én. Hát ki más, mit mondhatnék? De azt gondolom, hogyha mindenkitől megkérdezed, azt mondaná, hogy szerintem én, de akkor is ez a válasz. Figyulsz még nekem is káros, jégy heted a páros, éjszaka járja a klubokat, sikítok, mint aki látok, és nem csak a lányok, mert jó nagy fészük van. Ki gondolná, hogy immár 40 éve létezik az első számú hazai hard rock zenekar? A Piramis legénysége jelenleg lázasan készülődik a születésnapra, amelyet egy nem mindennapi koncerttel kíván megünnepelni. Egyebek mellett erről faggattuk Závodi János gitárost és az énekes Csokit. A most következő interjúból az is kiderül, hogyan érzi magát a csapatban a 6 éve csatlakozott Csoki, illetve kiderül az is, jelen lesz-e a koncerten az a két alapító tag, akik már nem játszanak a zenekarban. Hölgyeim és uraim, a Sláger TV képernyőjén a Piramis! Melletted minden...
egy hang a szívemben, új útra szólít engem, talán nem érted meg sosem. Minden buli egy nagy megmerettetés, tehát mindig van egy egészséges drukk a zenekarban, de egyébként ez addig szokott tartani, amíg fel nem megyünk a színpadra. Tehát az első hangok, hogy megszólalnak, akkor ez azért szerintem minden kerül úgy lepereg. Hát lesz egy nagy buli. 40 éves lesz a zenekar szeptember 18-án, és ezt meg is szeretnénk ünnepelni Budapesten, egészen pontosan Budán. Ez egy nagy találós kérdés, hogy Budán hogy hol. A Lágymányosi hídnak a Budai hídfőjénél, egy bődületesen nagy szórakozó helyen, egy nagy szabadtéri színpadon, szeptember 18-án, Piramis 40. Két ember, akit most meg sem nevezek, eljönnek szerinted nézőnek a 40 éves születésű bulira? A Sanyi biztos nem, mert vidéken van, szerintem egyébként sem jön el. Talajos az kétes vagy, beszélek vele. Én részemre szeretném ott lenni, de nem csak mint néző, hanem ha mondaná egy-két szót. Tehát ezt végül is meglepetésnek szántuk, de hát tök mindegy, elmondtam. A 40 éves bulira az ember másképp készült-e, aki most már viszonylag elég régóta zenész, és van ide vonatkozólag még egy kérdésem hozzád, a trónörökös ott lesz-e? Meg azért pici, de jövőre minden bulin ott lesz, ami itt Pesten lesz. És természetesen, hogy egy ilyen nagy bulira azért alaposabban fel kell készülni, tehát előveszünk egy jó pár olyan régi dalt még a Piramis tarsajából, amit szeretnék eljátszani. Holnaptól próbálunk egyébként. Fantasztikus dolog, nagyon jó érzés, 7. évet kezdtük el így együtt ebben a felállásban, de még sokszor még talán most sem hiszem el. Nagyon jó érzés. Hát azokkal a srácokkal, azokkal az emberekkel, akiken felnőttem, akik miatt én erre a pályára adtam a fejemet, akiket kicsikoromban ámulattal, bámulattal, alázattal, tisztelettel néztem, ez a mai napig egyébként így van, ezekkel egy színpadon lenni, hát sokszor még most is könnyed csalt ki a szememből. Úgyhogy ezt köszönöm a sorsnak, köszönöm nektek. Sírjegy. Köszönöm nektek, úgyhogy ez tényleg ez egy fantasztikus érzés. Mi van, ha még néhányan sanyikáznak, illetve számítasz erre? Az a helyzet, hogy utoljára tavaly június 29-én hallottam egy ilyen bekiabálást Bősön, de én ezt elfogadom, tehát mindenkinek nem is lehet megfelelni. Hál' Istennek lekopogom, elfogadtak, úgy gondolom, hogy szeretnek. Én mindent megteszek azért, hogy megfeleljek ezen a poszton. Én tényleg ezt, amint mondottam, alázattal, tisztelettel nyúltam ez az egész Piramis ügyhöz. Biztos lesznek olyanok, akiknek ez nem igazából jó, de én ezzel nem foglalkozom. Teszem a dolgomat, úgyhogy megy előre a Piramis, és jövőre is játszunk, és azután is. Elfogadtátok csokit, rendben van minden csoki körül? Hát maximálisan elfogadtuk. Én úgy gondolom, minden rendben van, és küzdünk tovább együtt. Köszönöm figyelmüket, mára ennyi volt a Sláger Híradó, és ne feledjék, a Magyar Sláger TV hírműsorában beszámolunk a zenei világ legfrissebb történéseiről, belesünk a kulisszák mögé, nálunk a zenészek mindig elmondhatják véleményüket, és ha kell, tisztázzuk a hamis híreket is. A műsorral kapcsolatban várjuk véleményüket és javaslataikat a slagertv@slagertv.tv e-mail címen, illetve műsorunk péntek reggeltől megnézhető a Magyar Sláger TV YouTube csatornáján és Facebook oldalán. Mára ennyi volt, találkozunk legközelebb is, hiszen a hírekből és a sztárokból sosem elég. A viszontlátásra!